Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Nagy Istvánné Erzsike néni, vagy Futika óvónéni, ahogy mindenki ismeri karcagon. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülünk, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást, és köszöntöm a kedves nézőket is otthonaikban. Június 13-án Karcagon a Dériné Kulturális Központban megrendezésre került a Madarász Imre Egyesített Óvoda és Pedagógiai Szakszolgálat pedagógus napi ünnepsége. Ön hogyan élte meg ezt a rendezvényt, hogyan értékeli? Mi zajlott, mi történt ezen a rendezvényen, hogy sikerült? Gondolom, hosszú évek távlatán visszatekintve ez volt talán számomra a legkedvesebb rendezvény, hisz azért egészen más az elsősorban az ünnepeltek közt ülni, bár akár azért, mert nyugdíjba megyek, azért, akár azért, mert valamilyen díjat kapok, sokkal meghittebb, sokkal színvonalasabbnak érezte így az ember ezt az egész műsort, mint ünnepelt. Ugye tetszett említeni, nem mondtam el a felkonfban, hogy ugye ezen a rendezvényen jó néhány díjat átadtak, ön is a díjazottak között volt, ön átvehette az év pedagógusa díjat, ehhez szívből gratulálunk. Köszönöm szépen. Mikor alapították ezt a díjat? Mire alapították? 2005-ben, amennyire jól emlékszem, akkor alapították, és kapják ezt óvoda, kapja egy óvoda, három óvodapedagógus, illetve kettő Dajka néni. És ezeknek a díjaknak ezek úgy születnek, hogy a kolléganők véleménye alapján indul el, úgy mindenki elmondja, hogy ő kit tart erre alkalmasnak, vagy ennek a díjra, és akkor abból, akik úgy a legtöbb támogatást élveznek, hogy így mondjam, ők azok kapják. Szokott ebből vita lenni például? Nem szokott, mert ez mindig titkosan történik. Tehát titkos szavazással összeülnek. A mi óvodánkban ez nem volt, mert mindig titkosan. És ez hogy működik? Az egyes tagovodák ülnek össze, vagy a nagy közös intézmény ül össze? Mindenki a saját tagovodájában ezt megcsinálja, ezt a titkos szavazást, és utána az összes intézmény pedig úgy az egyes, az összesítésből derül ez ki, hogy kik lesznek azok. Hogyan, mikor értesült arról, hogy meg fogja kapni? Kettő nappal előtte, majdnem, hogy véletlenül. Kirándulni voltunk a gyerekekkel Tiszafüreden, és ott mondta a közvetlen kolléganőm. Úgyhogy szerintem volt olyan érzésem, hogy ezt nekem olyan titoknak szánták, hogy meglepődjek, mert egyébként nem mondta senki. Akivel találkoztam, az sem. Mit értett, amikor megtudta, hogy díjazott lesz? Örültem nagyon persze, és úgy egyből elkezdtem gondolkozni, vajon mivel ezt kiérdemelni. És hogyan látja, mivel lehetett ezt kiérdemelni? Hát egyrészt gondolom, ugye a 36 évet, amit az óvodában eltöltöttem, ugye a mindennapokban, minden nagy szavak nélkül az ember azért tudja, hogy ment minden nap. Én nagyon szerettem menni, soha nem éreztem azt, hogy valahova máshova kellene mennem. Másrészt meg egy olyan tevékenységem volt az óvodában, a gyerekek játékos angolra való ismertetése, ami 23 éve folyik, és azóta folyamatosan tartom. Én úgy gondolom, hogy ez is nagyon nyomott alatba azért. Ha jól tudom, akkor hamarosan eltetszik majd menni nyugdíjba. Beszéljünk most egy picit a pályája elejéről. Mikor döntötte azt el, hogy óvónéni lesz? 72-ben érettségiztem. Ha nagyon őszinte akarok lenni, már pedig az leszek. Nem volt ilyen elképzelésem, egyáltalán nem. Én akkor angol szakra jelentkeztem, akkor nem sikerült a felvétel, és akkor elkezdtem dolgozni. Dolgoztam 3,5 évet irodában, de nem igazán szerettem, és közben mindig azon gondolkoztam, hogy valami más kell, nem itt ülni az irodában, és akkor gondolkoztam, hogy hova jelentkezzek. És akkor adtam be a Szárvas Jófon képzőbe, akkor azt elvégeztem, de mint mondtam, angolra jelentkeztem előtte, folyamatosan bennem volt, hogy azzal valahogy jó lenne valamit kezdeni. Állandóan leveleztem a világ minden tájára angolul, mindig kerestem a levelező partnereket, és amikor 89-ben, vagy 90-ben, nem tudom pontosan, akkor jött egy budapesti nyelviskolától egy ilyen franchise rendszerben működő nyelvoktatás,
egyből kaptam az alkalmat. Akkor ugyan még nem volt elvenítve minden tudásom úgy a gimnáziumi évekből, de neki kezdtem. És akkor borzasztó, szorgalmas, intenzív tanulásra egy év alatt a középfokú C-vizsgát azt letettem. Gratulálunk, az is, ami azért egy év. Köszönöm szépen, és azóta ezt csinálom. Elkezdte ezt más óvoda is akkor, de úgy ilyen folyamatosan másút nem volt. Amikor elvégezte a óvónőképző főiskolát, akkor hol kezdődött el a pályája? Én első nap ütöttem a régi Rákócziba, hogy így mondjam, én azóta ott voltam, gondolkoztam rajta, hogy egyetlen egy délután kellett elmennem helyettesíteni Kuthenbe a 36 évet, úgyhogy én egy napot nem voltam másik óvodában. Arra lennék kíváncsi, hogy amikor elkezdett ezzel az angol oktatással foglalkozni, ez hogyan fogadódott gyakorlatilag az oktatottak részéről, akár a szüleik részéről? Tehát ez úgy általános volt már akkor, vagy ez egy új kezdeményezés volt? Nem, ez abszolút új volt akkor. Első perctől kezdve azt mondhatom, hogy nagyon sok gyerek vett részt a foglalkozásokon. Egy idő után az is, tehát eleinte csak ilyen délutánonként, hát mint egyéni vállalkozó csináltam. Később bevezettük azt is, hogy a saját csoportomban díj, tehát térítés nélkül kell, így mondjam, a gyerekeknek részt venni. Itt reggeltől estig napirendben beépítve valamennyire. Tehát akkor szerencsés volt az, aki Futika óvó néni csoportjába járt. Hát ha szerette volna a szülő, akkor igen. Hát ha nem, akkor nem biztos, hogy úgy érte meg. De azért azt kell mondani, hogy a sok száz... Igen, azért általában igen, hogy a sok száz gyerek úgy próbáltam végigszámolni, hogy hány száz gyerek, aki ezekben részt vett, azokból a 23 év alatt biztos nem valaki 10-nél több gyerek, aki nem szerette. Tehát azért a gyerekek nagyon hamar megszerették azt elérni, ami a legfontosabb ebben, hogy megszeressék az idegen nyelvet, egyáltalán érdeklődjenek iránta, meg úgy megalapozva a későbbieknek azt, hogy majd az iskolai nyelvoktatásnak az, hogy hogy áll hozzá, hogy viszonyul hozzá a gyerek, mindenképp pozitív, én úgy látom. És gondolom ez játékos formában. Hát ez abszolút játékos, ez nem egy klasszikus tanítás, mint az iskolában, nem leülünk, aztán bevésünk szavakat, meg nem, hát itt teljesen játékos, meg hát a mozgásra épül, ugye a gyerekek mozgásigénye az óriási, arra épül itt ülni, szinte semmit nem ülünk, vagy ha ülünk is a nagy csoportban, amikor már több olyan feladat is van, amit úgy ülve kell, de akkor is van közben mindig mozgás, meg minden játékhoz, az üléshez is, vagy föl kell állni, hogyha valamelyik, például egy állatokat kell, állatokra kell odafigyelni, minden más szót hall a gyerek, és mondjuk azokat kell hallania, azt kell észrevenni, akkor tapsolni kell neki. Uh-huh. Tehát ott nincs olyan, hogy ülünk a gyerekekkel. Uh-huh. Táncolunk, körjátékok, mondókák, és ez is mind játszva. Uh-huh. Nagyon fontos az, hogy azokat figyelembe vegyük, amik a gyerekeknek az életkori sajátosságaiból fakadnak. És azokat a határokon túl nem szabad menni, mert akkor az egész nem ér semmit. Milyen visszacsatolásaik vannak arról, hogy óvodáskorban már igaz játékos formában, de azért ismerkedtek a gyerekek az angol nyelvvel, akik ezeken a külön órákon úgymond részt vettek, könnyebb volt-e nekik az iskolában? Hát, meg gondolom azért is, csak megállítják, is, csak igen, elmondják, vagy kistesó egy akinek családban. Járt oda testvére, az biztos, hogy beiratja a kisebbet is, de nagyon sokszor találkozok olyan szülőkkel is, akik mondják, hogy hát nem lehet, nem győznek hálálkodni, hogy így mondjam tényleg, hogy oda járt a gyerek, mert lényegesen könnyebb egy osztályban, ahol egy-két évig már ismerkedett az a kisgyerek az angolal, nyilván könnyebb neki, mint azoknak a gyerekeknek, akik ott találkoznak vele először. És én úgy gondolom is, hogy amiket így megtanulnak játékokkal, képekkel, meg bármival azért az iskolában, az könnyebben előveszik, akkor is, ha már esetleg elfelejtette, de akkor úgy később azért az elősegíti az, hogy beugorjon neki. Előjönnek az emlékek. Igen, igen. Megmondom, én szerintem a legfontosabb abban az, hogy azon kívül, hogy nyilván megtanul sok mindent, mert azért úgy
vannak szülők, akik úgy kicsit mégis kétkedve, hogy van ennek értelme. Aztán, amikor úgy a nyílt órákra eljönnek, akkor azért úgy észreveszik, hogy rengeteg mindent tudnak a gyerekek. Mert hiába mondják azt, hogy otthon kérdezem, hogy mit tanultál, meg hogy jó, tudod, de a gyerek nem mindig mondja el. Aztán majd később lehet észrevenni, hogy nagyon sok mindent megtanul. Mi az, ami a legszebb a hivatásában? Mit szeret a legjobban? Mit szeretek? Az, hogy bemegyek reggel a gyerekekhez, vagy bármikor, és így hallottam még ezt már mástól is, hogy valahogy azt érzi az ember, hogy örökké megmarad olyan fiatalnak, olyan gyereknek. Hogy ha a legnagyobb szomorúság is van, a gyerek ahogy rá mosolyog, ahogy oda néz és megkezdő, hogy baj van óvónéni, tehát valahogy az ember azt érzi, hogy hát nagyon nagy örömet ad, és olyan hamar el lehet bármi rosszat felejteni köztük. Tetszett nekem itt a riport előtt említeni, hogy gyakorlatilag augusztus elejétől tetszik majd hivatalosan nyugállományba vonulni, most tetszik a felmentési időt tölteni. Igen. Hogy telik ez az időszak? Mi az, ami hiányzik? Hát most 3 hónap után már azt mondom, egy picit könnyebb, eleinte nagyon nehéz volt, és nem is igazán gondolom, értettem. A napi rutinon kívül mi volt az, ami még úgy hát visszahúzta? Azt, szerettem volna menni. Mindig ezt éreztem, hogy nekem nem itthon kellene lenni, menni kellene. És az a 2 nap, amikor mehettem vissza a gyerekekhez, az angol foglalkozásokra, az nekem akkor nagyon jól indult a nap mindig, akkor úgy éreztem, hogy ez egy nagyon jó nap lesz megint. Nem könnyű, nem igazán értettem, amikor korábban valaki ilyet mondott, hogy a nyugdíjasnak annak nagyon jó, meg aki otthon van. Nem, csak azt érzem, hogy most is, hogy nem könnyű. Ennek kell biztos egy jó pár hónap, mire az ember úgy majd belerázódik, annak ellenére, hogy nagyon nagy dolog történt a családunkban is, mert megszületett a második unokám. Gratulálunk! Köszönöm szépen! És azért oda egy héten kétszer azért elmegy Debrecenbe hozzá, úgyhogy ez nagy könnyebbség, ez nagyon segít abban, hogy azért könnyebb legyen egy kicsit. Milyen tervei vannak a nyugdíjas évekre? Angolt fog-e még tanítani, visszajár-e majd az óvodában? Addig, amíg szülő igény van rá, mert ugye ez nyilván szülőknél kezdődik az igény, később a gyerekeknél is, addig nagyon szívesen vissza fogok járni. Köszönjük szépen, hogy itt volt, és boldog, sikeres, aktív nyugdíjas éveket kívánok. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy itt volt. Köszönjük. Kedves nézőim, mára megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra.